Sziasztok, nyolcadikosok! Ez a feladat a 2022-es felvételi feladatsorban van benn. Feladat szövege alapján CD egyenlő CP-vel, ezeket jelölöm, színessel, CD egyenlő CP-vel. Valamint láthatjuk, hogy a PB egyenlő AB-vel, ezeket is jelölöm, PB egyenlő AB-vel. Hát ebből már láthatjuk, hogy ezek egyenlő szárú háromszögek. Figyeld meg ezt az egyenlő szárú háromszöget. Tudod, hogy egyenlő szárú háromszögben az alapon fekvő szögek egyenlőek. Ezek itt az alapon fekvő szögek. Emiatt a delta az 73 fok. Nézzük akkor az alfát. A következő kérdés, hogy mekkora az alfa. Na most, ha ezt a kék háromszöget nézed, ez is egy egyenlő szárú háromszög, emiatt az alapon fekvő szögek, ezek itt egyenlőek, tehát ha itt alfát látunk, akkor ide is alfát írhatok. Nézzük, hogy miért is jó ez nekünk. Nézd ezt a szöget. Ez egy egyenes szög, ami azt jelenti, hogy ez egy 180 fokos szög. Miből is jön ki ez a 180 fokos szög? Volt egyszer deltánk, delta, meg 38 fokos szög, meg az alfa, ebből jön ki a 180 fokos szög. Deltát már megkaptuk, hogy az 73 fok, ott a 38 fokos szög, meg az alfa. Ha ebből az alfát kiszámolod, 180 fokból el kell venni a 73 fokot, és el kell venni a 38 fokot, így az alfára 69 fokot fogsz kapni. Következő kérdés, mennyi a gamma? Térjünk vissza ehhez a háromszöghöz, ehhez a sárga háromszöghöz. Tudod, hogy a belső szögösszeg az 180 fok. Na most akkor nézzük, 180 fok, ennek a, most már kékkel jelöltem ezt a háromszöget. Hoppá, mondom kékkel. Jelölöm, tehát erről a háromszögről beszélek. Kiradírozom, és akkor kékkel fogom jelölni. Tehát erről a háromszögről beszélek. A belső szögösszeg 180 fok, alapon fekvő szöge egyik 73 fok, akkor a másik alapon fekvő szög is 73 fok, de ezt meg is beszéltük, hiszen ennyi a delta. És van még egy szög, ez pedig a csúcsszög, ahol most azt látjuk beírva, hogy gamma fél. Tehát 180 fokból, ha elvesszük a 73-at, és még egyszer elveszem a 73-at, akkor kapom meg a gamma felet. Gamma félre így 34 fokot fogunk kapni. 180-ból 73-ból 73 az 34. Tehát ennek a háromszögnek a csúcsszöge 34 fok, de nekünk a gamma kell, úgyhogy ebből, ha kifejezed a gammát, akkor az 34 szorozva 2-vel, azaz 68 fok. Bétát kell még kiszámolni. Nézzük az ábrát, hol van a béta. Na hát akkor, ha felveszek egy másik színt, hogy jobban tudjak jelölni, figyeld ezt a zöld háromszöget. Ugye itt van a béta, két háromszögben is benne van. Az egyik legyen ez a zöld háromszög. Zöld háromszögnek a szögeinek, belső szögek összege 180 fok. Akkor írjuk ezt fel, hogy ez mivel is egyenlő, ez a 180 fok. Van benne egy 38 fokos szög, van benne egy gamma félszög. A gamma félre azt mondtuk, hogy 34. Tehát van egy 34 fokos szöge, és van még egy szöge. Jelöljük most ezt művel. Akkor innent, ha a műt kifejezzük, 180-ból
elvesszük a 38-at, és elvesszük a 34-et, akkor megkapjuk a 108 fokot. Tehát a mű az 108 fok. Figyeljük meg a, mondjuk pinket még nem használtam, vagy lilát. Figyeljük meg ezt a lilával jelölt háromszöget. Lilával jelölt háromszögben szintén felírhatjuk, hogy a belső szögek összege 180 fok. Ugye alfa meg alfa, az alfára megkaptuk, hogy 69 fok, meg 69 fok, és akkor van be még egy szög, amit itt jelöljünk mondjuk epszilonnal. Na akkor innen az epszilon 180 fokból 69-ból 69. Ha ezt elvégezzük, akkor itt epszilonra 42 fokot kapunk. Igazából a bétát felírtuk két szög összegeként. Az egyik ugye az epszilon volt, amit az előbb kiszámoltunk, jelölöm lilával, a másik meg a mű szög volt, ami pedig 108 fok. Tehát valójában 108 fok meg 42 fok, így kapjuk meg a bétát, ami 150 fok. És végeztünk is a feladattal. Szerbusztok!